Mohácstól délre 1952-ben földkotrógépek végeztek munkát Sátorhely falu mellett. A jugoszláv hadsereg ellen ekkor készült a déli védelmi rendszernek is nevezett erődítés. A munka során egy helyen a munkagép emberi csontokat dobott a felszínre, de a hidegháborús fenyegetés árnyékában ekkor senki sem foglalkozott vele. Pap László régész csak 1960-ban egy Koller Márton nevű környékbeli lakos közlése nyomán tudta meg, hogy itt a felszínen csontok láthatók. Az ásatás nyomán egy holtsarló alakú nagyobb, illetve egy téglalapformájú kisebb tömegsír került elő a mohácsi csata korából. A 20-40 éves korú férfiak maradványain látható halálos sérülések főként kardvágások, de volt köztük olyan is, akinek harci csákány ütötte át a koponyáját. A sírokból elsősorban délnémet területekről származó ezüstpénzek, lószerszámdísz, vaspáncéldarab, ruhakapcsok és zsinórvégek kerültek elő. Hogy kik is voltak pontosan ezek a halottak, arról máig folyik a vita. 1526. augusztus 29-én egy sorsdöntő összecsapásra került sor. Első Szulajmán szultán mintegy 80 000-es hadserege érkezett meg a mohácsi csatasíkra. Vele egy nagyjából 30 000-es hadsereg szállt szembe, II. Lajos, Szimbolikus és Tomori Pál és Szapolyai György fővezéreknek a valós vezetésével. A csata mintegy 2 óra alatt dőlt el, katasztrofális vereséget szenvedett a magyar hadsereg, amelynek a soraiban csehek, lengyelek, németek, itáliaiak és az akkori Magyar Királyságnak a nem magyar ajkú alattvalói is együtt harcoltak. A csatasíkon 16-18 000 katona, a civilekkel együtt nagyjából 24 000 ember vesztette életét. Meghalt a király, menekülés közben belefulladt a Duna egy kisebb mellékágába. Számos más főméltóság, több püspök, 2 érsek is életét vesztette. A következmények pedig az elkövetkező évtizedekben nagyon súlyosak voltak, hiszen polgárháború tört ki, az ország 3 részre szakadt, és a korábban jelentős középhatalomnak számító Magyar Királyság elvesztette azt a kitüntetett pozícióját, amelyet korábban élvezett. A csata után néhány nappal az oszmán hadsereg elhagyta a Mohács környékét. Az, hogy mi történt a csatában elesett nagyszámú halottal, ez hát évszázadok óta izgatja a magyar társadalmat. A történeti hagyomány szerint Kanizsai Dorottya, a közeli Siklós úrnője 400 pénzen fogadott emberével és a papjaival temette el azokat a katonákat, akik a csata után itt maradtak. Erről már jó ideje folyik a vita, hogy ennek lehet-e valóság alapja, valójában nem tudjuk. Nagy szenzációt keltett, amikor 1960-ban 2 tömegsírt itt a mohácsi síkon, Sátorhely falu mellett megtaláltak, és Pap László régész vezetésével feltártak. Ezek a sírok ugyanakkor nem mutatják azt a képet, amit ez a történeti hagyomány, amelyet egyébként Istvánfi örökített meg, tehát a Kanizsai Dorottya féle temetés, mely azt feltételezné, hogy tömegsírnak ásott nagy mélyedésekbe, keresztény szertartás szerint valamelyes tisztelettel történt volna a temetés. Nem ez a kép tárul elénk, ha megnézzük ezeknek a tömegsíroknak a jellegzetességeit. Eleve Pap László arra a következtetésre jutott a sírok sajátos alakjából, legalább az egyik tömegsír a 2-ből, amelyeket föltárt, ágyúállásnak készült, és hogy valahol ez a hely, ahol a tömegsírok előkerültek, ez valahol a csatatér szélén, az ágyúállásoknál lehetett volna a csata idején. Ezekbe a sírokba mintegy beledobálták mindenféle tisztelet, mindenféle részvét nélkül ezeket a halottakat. Az 1970-es évek közepén, amikor közeledett a 450 éves évfordulója a csatának, egy emlékkertet
Egyfajta ilyen katonai temetőszerűséget akartak kialakítani a korban a helyiek, és ennek az emlékkertnek a kialakítása során véletlenszerűen még 3 tömegsírt találtak, tehát összesen 5 tömegsír került elő eddig. Ekkoriban Marász Borbála volt az ásatás vezető régész, és tehát ő úgy gondolta, hogy ez a tábornak a helyét jelöli ez az 5 tömegsír. A 2020-as évek elején a Janus Pannonius Múzeum is megkezdte itt a feltárásait. 2 kisebb tömegsírt, a 3. és 4. számú tömegsírt nyitották meg újra. Először az volt az álláspontjuk, Marázzéval megegyezően, hogy itt a tábor halottai nyugszanak a sírokban, majd aztán álláspontot váltottak, és arra jutottak, hogy a sírokban a csata után 2 nappal kivégzettek nyugszanak. Ezzel az állásponttal az a probléma, hogy tudjuk az oszmán és a keresztény forrásokból is, hogy a csata után 2 nappal egységesen kivégezték a foglyokat, mégpedig úgy végezték ki őket, hogy levágták a fejüket, tehát a fejeket elválasztották a testtől, és azokat vagy egy, vagy több gulába hordták demonstratív céllal egyébként, és a sírokban nem ennek megfelelő a kép, látunk ugyan külön fejeket, külön testeket is, de a halottak egy tekintélyes részénél a csontváz teljes, tehát a fej és a törzs egyben van. Sok a szabja által okozott halálos sérülés, fejre, nyakra történt vágások nyomai látszanak a legtöbb halottan, de nem mindegyiken. Van, akinek nyílvessző fúródott a fejébe, van olyan, akinek harci csákány okozta a halálos sérülését, vannak különböző másfajta felsőtestre mért vágásoknak a nyomai, és van olyan is, akin semmiféle a csontot ért sérülés nem figyelhető meg. Tehát ez egy sokféle halál nem, tehát többféle fegyverrel, többféle helyzetben, fizikai helyzetben történt. Nincs a kivégzésnek az egységessége, amelynek a célja az, hogy a halottak fejeit gúlába rakva egyfajta elrettentést érjenek el. Milyen más módon lehet mégis ezt akkor magyarázni? Az oszmán harcosok a szabját a harcban nagyon tudatosan használták. Gyakran arra törekedtek, hogy egyetlen csapással vágják le az ellenség fejét. A másik pedig, amit meg kell említenem, ez a fejszedés szokása. Ugye ez azt jelentette, hogy az oszmán harcosok a csatában fejeket gyűjtöttek jutalomért, gyakran még a halottak fejét is levágták, amiért pénzjutalmat kaptak, illetve javadalom növekedésre számíthattak. Tehát az, hogy a tömegsírokban a többségben lévő teljes testek mellett vannak levágott fejek is, ez az előbbiekből következhet, nem kell kivégzésre gondolnunk. Összességében egyetérthetünk Papp Lászlónak azzal az 1960-ban kialakított véleményével, hogy a tömegsírban gyalogosan menekülő keresztény katonák fekszenek, olyanok nyugszanak itt, akiket a rájuk törő oszmán lovasság mészárolt, kaszabolt le. Egy érdekes új felismerésre jutottunk a források, a régészeti adatok és a csata helyének rekonstrukciója alapján. Ez pedig az, hogy az 5 tömegsírban nyugvó halottaknak legalábbis egy része azonosítható. Kik lehettek ezek a katonák? Egy részükre feltehetőleg tudunk egyfajta azonosítást adni. Úgy tűnik, hogy 1526 tavaszán, nyarán egy 300 fős Landsknecht alakulat, tehát német zsoldosok Bajorföldről, úgy véljük, hogy Augsburgból indulhattak el a saját költségükön, hogy Magyarországon munkát kapjanak, mármint hogy katonai munkát. És azt is tudjuk, hogy a csata előtti napon érkeznek meg a mohácsi táborban, ahonnan rövid úton az ágyúk védelmére rendelik őket. Papp Lászlói felismerés, hogy itt ezek a kifli alakú sajátos hosszanti árkok, ezek igazából ágyúállásoknak néznek ki. Ez jól összevág azzal a helyzettel, hogy ezeket a katonákat az ágyúk, illetve a tüzérek a tüzérség védelmére
rendelték ki, valahol ott az ágyú körül szenvedtek halált, és az ágyúállások környékén elhunyt személyeket az ágyúállásoknak a mélyedéseibe földelték el. Milyen bizonyítékok támasztják alá ezt a teóriát? Fő bizonyíték az maga azok a leletek, amelyek megfigyelhetők a tömegsírokban. A korabeli délnémet bajor városoknak a pénzérméit látjuk a magunk előtt, amelyek augsburgi, göttingeni, regensburgi, passaui, salzburgi érmék, batzenek, félbatzenek, és nincs más, tehát elég egyöntetűen mutatja a leleteknek ez a csoportja, hogy a viselőik kapcsolatban álltak ezzel a délnémet területtel, éppen azzal a területtel, ahonnan ez a Landsknecht alakulat érkezett. A mellettük talált egyéb leletek is érdekes összefüggésekre mutatnak rá. A ruhakapcsok, amelyeket itt a sírok környezetében találtak, vagy a sírokban találtak, ezek közembereknek a ruházatához kötődhettek. A kivégzés teória alapján itt legalábbis a halottak egy részének nemesi, főnemesi származásúnak kéne lenni, tehát hogy valamilyen arányban a sírokban meg kellett volna jelennie ezeknek a főnemesi személyeknek a ruházatuknak, a mívesebb ruhakapcsoknak, esetleg ezüst ruhakapcsoknak, de nem látunk semmi ilyet. Mohács nem csupán egy csata volt. Ez egy olyan történet, amelyet folyamatosan újraírunk, újabb és újabb narratívák jelennek meg. A tömegsírok lakói nem csupán a magyar történelmi múlt részei, hanem Közép-Európa kollektív emlékezetének tanúi is.